200 pont megvan, ezzel számprok, szétdarai balradás. Megvan a 100 pont is, 300 ponton eddig. Nem látom, hogy mit veszek a múlva. 80 pontot fog érni ez az offszer, megvan. Utána jön egy 110 pontos akadály, ez is megvan. Gyere még ide! Plusz 50 pont, sikerül, utána, lássuk, mit választ a 90-es akadály is megvan. 630 eddig. Jön a 120-as. Ne. Plusz 70 pont. Közben mondhatnák, hogy mennyi pontja van. 50 pont ismét. Százak! Utána 80. Jaj, de jó. Nagyon jó addig. 200 pontra jön a lovas. Megvan. 1150. Ó, nem hiszem el, Ez nem volt, akkor nyeri a versenyszámot. És megvan 110 pont. 1260, és szerintem már több ugrás nem fog beleférni, de még ez belefér. Plusz 50 pontért Garai Barnabás nyeri a versenyszámot.